Ugye fölmerülhet a kérdés, hogy miért pont az Agromax-tól szereztük be ezeket a gépeket, hisz a gépbeszerzésnek lenne esetleg más forrása is. Ennek több oka van. Az egyik legfőbb oka, hogy van egyfajta bizalom az Agromax-szal kapcsolatosan, hiszen nagyon hosszú ideje együtt dolgozunk velük, kezdetektől fogva gyakorlatilag. Ugye van egy olyan személyes kontaktus, ami nagyon sokat számít, olyan szempontból, legalábbis a mi szempontunkból, hogy ismerjük egymást. Tehát én tudom, hogy ki az velem szemben álló Gazdag András, és a Gazdag András is tudja, hogy ki ez a Forgács Ákos, és nem egy szám vagyunk az ő rendszerükbe, a futottak még kategóriában, melyik kis ócska 300 hektárunkkal. Ez egy nagyon jó dolog, mert mindent közvetlenül meg tudunk beszélni egymás szemébe nézve, és ez nekem számít. És úgy gondolom, hogy a fiamnak is számít, hisz a kapcsolatunk ennél még az Agromaxnál is régebbi. A másik dolog az, hogy gépet eladni egy dolog, a gépet üzemeltetni, szervizelni az a másik. És mivel hogy hosszú ideje együtt vagyunk, együtt dolgozunk az Agromax-szal, a szervízzel kapcsolatosan nagyon jók a tapasztalataink, ezért föl sem merült az a esetleg, hogy máshonnét szerezzünk be, másképp szerezzük be a gépet, hisz hosszú távon számolunk egymásra, hisz ez eddig is így volt, mert a szerviz háttérre szükségünk van. Ez már nem egy olyan gép, ami oda lehet állni egy másfél kilós kalapáccsal, meg egy csavarkulccsal és megjavítani. Ha valami baja van, ez szakember kell. Számítógéppel, fölkészült, a gépet ismerő elektronikával felszerelt gépek esetében ezt nem lehet otthon megjavítani. Ehhez olyan szerviz kell, és ugye, ha veszünk egy munkacsúcsot, és valami baja van a gépnek, mert ugye elkerülhetetlen, hogy valami ne legyen, azért nem mindegy, hogy 3 hét múlva jön ki a szerviz, mert még a futottak kategóriában vagyunk, vagy ott van másnap, és tudunk tovább dolgozni. Ezért dolgozunk együtt többek között az Agromax Kft-vel. Vagy én mondhatnám, hogy nekem az Agromax Kft. Az Gazdag Andrást jelenti, mert ugye ismerjük egymást, tehát hosszú ideje. És ez volt a legkézenfekvőbb oka, meg hogy a szervizzel meg vagyunk elégedve. Tehát látszik, hogy a szakemberek, akik ide jönnek, azok nem nézik csodálkozva a gépet, hogy jé, van ilyen, és ebbe lehet esetleg valami, és majd megkérdezünk valakit, hogy lehet megjavítani, hanem ide jön, pontosan tudja, hogy mit kell csinálni, látott ilyet, fölkészült rá. Ez a szempont. Most légy szíves, vald be, most, hogy nem forog a kamera, hogy mennyi pénzt kapsz ezért a szövegért. Sokat. Rengeteget? Rengeteg. Megéri? Meg. Akkor rendben van. Jó.